A Tinódi Könyvtár kézműves programján csak úgy sürögtek-forogtak a gyerekek, mindenki lázasan készítette a farsangi állarcokat. Legtöbben azonban már kész jelmezben érkeztek a városi farsangra, kétségkívül a hercegnős maskara és a pörgős szoknya volt a legnépszerűbb a lányok körében. Aranyhaj hercegnő. És mit lehet tudni az aranyhaj hercegnőről? Az, hogy kalandokat szeret, de mégis hercegnő. Hercegnőnek. És miért pont a hercegnőt választottad? Mert én szeretem a hercegnőket. Van is esetleg kedvenc meséd, amiben hercegnők vannak? Igen, a Hófehérkét. Tűzoltó, Darth Vader. És miért pont tűzoltó, miért pont Darth Vader? Látom, nagyon-nagyon szép sisakod van. Mit lehet tudni a Darth Vaderről, miért pont ezt választottad? Mert ő itt a Darth Vader maga. Szereti a Star Wars azért. És te mesélj, te miért tűzoltó lettél? Hát nem tudom, mert az a jelem. Spanyol táncosnő. Ez a spanyol táncosnő ötlet honnan jött? Hát a unokatestvéremtől. A közös állatkészítés után Balaskó János és zenésztársai alapozták meg a farsang hangulatát. Trombita szóval próbálták elűzni a telet, a gyerekek pedig azonnal táncra is perdültek a zene hallatán. Aranyhaj még egy csodálatos szólótáncot is bemutatott. A közös zenélés után zenevonattal vonultak át a maskarába öltözött résztvevők a Tinódi ház előterébe, ahol a Széltolók együttes koncertje várt a gyerekekre. Jöhetsz reggel este, lettél vagy nyár, bármi is legyen egy tündéri helyen, egy tündéri buli bár. A farsangi buliból természetesen a fánk sem maradhatott ki. A nagy táncban megéhezett gyerekek jó ízűen falatoztak.